A röntgenvizsgálat nagyon fontos kiegészítő vizsgálat az állatorvoslásban. A tengeri malackák annyira nem közreműködőek, hogy elfeküdjenek és különböző speciális pózokat elfoglaljanak a műtőasztalon, így őket bódítani szükséges az esetek nagyon nagy részében a vizsgálathoz. Ez egy teljesen felületes bódítást jelent, ráadásul bármikor ébreszthető belőle, úgyhogy így nagyon-nagyon biztonságos. Sokkal kevesebb stresszt jelent, mint hogyha kézzel megpróbálnánk valahogy mégiscsak rögzíteni, lenyomva, lefogva őt a röntgen alatt. Ráadásul amivel számolnunk kell, hogyha megmozdul a malackánk a felvétel alatt, sokkal rosszabb minőségű kép készíthető, és ráadásul még a szapora légvételek is zavarják például egy tüdőnek a vizsgálatát, hogyha csak lefogjuk a malacot és nagyon kapkodja a levegőt, akkor sokkal rosszabb felvétel készíthető, mintha el van bódítva és kicsit lelassul a légzésszám, sokkal szebb, jobban értékelhető képet kaphatunk. Úgyhogy igazából nem kell annyira félni ettől a bódítástól, amit a röntgennél elvégzünk. Itt a cél érdekében ezt szerintem mindenképp érdemes bevállalni. Vannak olyan szituációk, amikor már annyira rossz állapotú a malacka, hogy sajnos bódítás nélkül is ez könnyen kivitelezhető, de az már szerencsére azért az eseteknek nagyon kis százalékát adja. Nagyon fontos információt ad a csontok, fogak állapotáról a röntgen. Nem minden tudó, az nagyon fontos leszögezni. Most egy májban lévő apró daganatot nem fogunk tudni látni vele. De nagyon jól fogunk tudni egy vesekövet, húgykövességet diagnosztizálni, mozgásszervi problémákat, fogászati rendellenességeket. Sérüléseknél nagyon komoly támpontot adhat, hogy egy törés, repedés történt-e a csontozaton. Vannak olyan betegségek, amik a csontállománynak a megváltozásával járnak, azokat nagyon jól fel lehet vele ismerni, és még akár korai szakaszban meg lehet állapítani, hogy egy szaténmalackánál mondjuk van-e egy oldódás például a csípőízületnél, és egy időben elkezdett kezeléssel az állapotát sokkal-sokkal meg lehet nyújtani, hogy jó állapotú legyen a malackánk. Alkalmas a tüdőben lévő különböző daganatok felismerésére. Természetesen van egy határ, tehát egy nagyon-nagyon miniméretű, apró elváltozás nem ismerhető ott se fel. A gyomor helyzetváltozását remekül ki tudja rajzolni egy felfúvódásnál, hogy melyik bélszakasz az érintett, mennyire érintett, nagyon jó támpontot ad, komoly diagnosztikai értéke van. Van, amikor kontrasztanyagot is bevetünk annak megállapítására, hogy a bélmozgása mennyire megfelelő, meg van határozva, hogy tudjuk mennyi idő alatt kell végighaladni a bélcsatornán, és hogyha nem ürül a gyomorból, lassabban ürül a gyomorból, akkor azért tudjuk, hogy a bélműködése lelassult, akár egy összenyomatás által, akár valamiféle elzáródás, vagy csak akár egy lecsökkent bélmozgás miatt is. Petefészek-cisztáknál nem az elsődleges módszer, persze a nagyméretűek ott is felismerhetőek, de az apróbbaknak a diagnosztikájára már inkább az ultrahangot célszerű bevetni. A vemhességet látjuk vele, de itt szintén nem az elsődleges, hanem azért az ultrahangot kellene éppen a sugárterhelés miatt lecsökkentenünk, vagy ultrahangot kell bevetni, mivel hogy azért a röntgen olyan sugárterheléssel azért jár, ami miatt nem az elsődlegesen választandó a éppenséggel osztódó szöveteknél, amik a kismalacokban vannak. Hangsúlyoznám, hogy őrájuk jelent ez egy nagyon-nagyon-nagyon minimális veszélyt. A malackákra, a kifejlett malackákra az égvilágon semmivel kockázattal nem jár ez a sugárzás, tehát ennél sokkal-sokkal nagyobb háttérsugárzást kapnak ők napi szinten, mint amit mi itt a röntgennel produkálunk. Főleg most már a rendelőkben is a digitális röntgenek vannak, amik utólag is korrigálhatók, tehát sokkal kevesebb rontott felvétel van, utómunkálatokkal megoldható az, hogy használható legyen a felvétel akkor is, hogyha éppen az adott
helyzetben nem lett annyira tökéletes a felvétel, tehát így nem kell attól félni, hogy annyira hosszadalmas ez a röntgenvizsgálat. Azzal viszont számolni kell minden bódításnál, hogy az nem úgy megy, hogy kihozzuk a malackát a röntgenből és mindjárt odaadjuk a gazdinak. Utána van egy ébredezési idő, amikor szépen tappancsra áll, oxigénben még összeszedi magát, átmelegszik, és utána mehet haza. Tehát ezzel egy átfutási idő van, azért szeretjük mi is, hogyha esetleg ezzel nem kell annyira kapkodni mondjuk egy hétvégi ügyeletben, hanem esetleg egy tervezhető dolognál meghatározott időpontra visszajön a malacka.